Nagy Géza vagyok, a National Instruments Jira Platform csapatának csapatvezetője, és hát amint Attila felkonferált, szeretném villámgyorsan bemutatni azt, hogy adtunk hozzá a jelenlegi szolgáltatásainkhoz egy újfajta módszert, amivel jóváhagyásokat tudunk bekérni és jóváhagyásokat tudunk kezelni. A sok belső csapatunknak üzemeltetünk többféle service desk-es projektet, többek között üzemeltetünk CSS csapatainknak olyan projekteket, amiket kifejezetten kedvezményeknek a jóváhagyására építettünk fel, illetve jogi csapatunknak építettünk fel egy teljes service desket, ahol az ügyfelek jogi kérdésekben kérhetnek tanácsot, valamint üzemeltetünk tradicionális service desket is, ahol IT-s kéréseket válaszolnak meg az emberek, bocsánat, az agentek. Talán egyetlen egy közös pontja van, bár üzleti szempontból és az üzleti folyamatok szempontjából sokban különböznek. Mindegyik üzleti folyamatban legalább egyszer kell jóváhagyást kérni valakitől. És az egyik beszélgetés során az egyik CSS menedzser csúcsidőszakban keresett meg az alábbi kérdéssel. Szóval az alábbi kérdéssel, hogy miért nincs arra egy app, egy mobil app, hogy jóváhagyjam az összes kéréseimet. Na most, nekem egyetlen egy gondolat fordult meg a fejemben, és szerintem, aki hagyott már jóvá nagyon-nagyon sok kérést, neki is ez lett volna a legeslegelső gondolata. És aztán nyugodtan megnézhettük volna magunkat. De mégis, miért kell újra feltalálni a kereket? Miért van arra szükség, hogy már létező megoldásokhoz valami újat kitaláljunk? A Service Desk-ben integráltan létezik a funkcionalitás. Tudunk viszonylag egyszerűen Jira Workflow-t építeni, ami ugyanerre képes. Egy-két transition, már is megvan a megoldás arra, hogy bekérjük a jóváhagyásokat. Az Atlassian Marketplace-ben külön alkalmazásokat lehet letölteni arra, hogy jóváhagyásokat lehessen bekérni. Valamint, ha valaki ellátogat a Jetty-nek a dokumentációs oldalára, van egy nagyon jó megoldásuk arra, hogy ugyanezt e-mailből is megtegyük. Mi is tőlük loptuk egyébként az ötletet. Na de, milyen problémák lehetnek ezzel? Első körben e-mailben megy ki az értesítés. Jóváhagyóink kapnak napi 300-400 levelet, ebbe azért viszonylag könnyen elveszik egy-egy jóváhagyás kérés. Valamint, ha észre is vette a jóváhagyunk a levelet, valamilyen úton módon azért csak be kellene lépni a Jirába, és rányomni arra a francos approve gombra. Úgyhogy nálunk nagyon-nagyon népszerű lett az e-mailes jóváhagyás, pontosan emiatt, amivel néhány vicces kis szituációt is sikerült előidézni. Többek között nem tudják a felhasználóink megemészteni, hogy a service userek hajtják végre a transition-öket az emberek helyett, és kérdezgetnek bennünket, hogy kerülnek oda. A napi 300-400 levélnek az a hátránya, hogy valaki megpróbál hatékonyabb lenni a saját mailboxában, és egy-egy jóváhagyás kérés könnyen törlésre kerülhet egy mailboxban, egy rule miatt. Ha esetleg a fejlesztésnél nem figyelünk, a jóváhagyásoknak a válaszai könnyen a fejlesztői rendszeren köthetnek ki, és ott fog állni egy nagyon-nagyon morcos menedzser a nyakunkon, hogy ha már ötödjére hagyom jóvá ugyanazt a kérést, miért nem látom az eredményét Jirában. Valamint, és nekem ez a személyes kedvencem, és megtörtént esemény alapján, nem ez az SMS, amire hajnal 3-kor szeretnénk felébredni. Miszerint a főnökünk a közelében nem volt a jóváhagyó leveleknek, mégis jóváhagyott valamit. Előkerestem ezt a levelet. Az volt a trigger a jóváhagyásra, hogy a levél tartalmazza azt a szót, hogy approve. És a házon kívül üzenet pontosan ezzel kezdődött, így minden egyes kérés, amit hozzá szájnoltak aznap, automatikusan jóvá lett hagyva. Azért örülök neki, hogy nem rendeltek a kollégák 25 laptopot fejenként. Mindenkinek. Na de hogy lehetne akkor ezt a megoldást egy fokkal biztosabbá tenni? Hogy lehetne megőrizni azt, hogy lehetne biztosra menni, hogy csak és kizárólag az a kérés lesz jóváhagyva? Hogy egy kicsit gasztro irányba próbálnám terelni a dolgot, mi kell egy jó approve leveshez? Hát első hozzávalónk, kell egy Jira rendszer, kell egy online felület, ahol nyilván tudjuk tartani, hogy milyen jóváhagyásokat szeretnénk bekérni. Kell egy ehhez hozzá jól integrálódó, automatizáló rendszer. Ez most itt Microsoftos architektúra. Nem tudom, ki nézte a Microsoft Flow-t, de a legújabb feature, Xbox One támogatás, és szükség van egy minimális agentre. Ezt nekünk kellett előállítani. Ő neki az a dolga, hogy folyamatosan kérdezi a Jirát, hogy érkezett-e olyan jegy,
amire be kell kérni mobilról egy jóváhagyást. Ha érkezik egy ilyen jegy, akkor feltölti a SharePoint listába, a Flow kiküldi az értesítést a mobiltelefonra, jóváhagyhatják, az eredményt visszaírja SharePointba, az agent pedig az eredmény alapján végrehajtja a megfelelő transitionöket. De ez még így egy kicsit száraz lenne, és csak egyetlen egy dologra lenne alkalmas. Úgyhogy arra gondoltunk, hogy ezt fel lehetne bontani modulokra. Mert hogy egyetlen egy modulja sem kötelező ennek az architektúrának. Lehet akármilyen Jira telepítésünk. Lehet a Service Desk, Software vagy Jira Core. Egyetlen egy dolog szükséges, egy post function-t hozzáadni a approve bekérő transitionünkhöz, és aktív a feature. Az agent azonnal figyel, és tudja, hogy ha arra kérnek egy jóváhagyást, akkor ezt ki kell küldeni mobiltelefonra is. Nem szükséges az sem, hogy SharePoint vagy Microsoft Flow-nk legyen. A Google Forms ugyanígy tudja ugyanezeket a szolgáltatásokat. Valamint, ha nem szeretnénk egy Linuxos szervert dedikálni az agentnek a futtatásához, nyugodtan elfuttathatjuk az egészet Windows szerveren, egy sarokban porosodó Mac Minin, vagy esetleg a kreatívabbak, akár egy Raspberry Pi-on is elfuttathatják az agentet, nagyon-nagyon minimális a hardware igénye. Na és akkor hogy működik ez az egész? Miért lesz ez egyszerű? Hát előre elkészült alkalmazásokat használunk az egészre. Így néz ki a Microsoft Flow-nak, mobil alkalmazásnak a felülete. Ez azért kell, hogy telepítve legyen a mobiltelefonokra, sőt, bejelentkezni is kell ahhoz, hogy jól működjön. Itt a jóváhagyások egy engedélyek nevű tabon fognak megjelenni, mihelyest az agent kiküldi a SharePoint listába, hogy be kell kérni a jóváhagyást, abban a pillanatban egy értesítés meg fog jelenni a jóváhagyónak a mobiltelefonján. Hogyha egyértelmű a kérés, akkor már értesítésből jóvá is tudja hagyni, vagy el tudja utasítani, attól függően. Ha viszont kicsivel több részletre kíváncsi, akkor rábökve az értesítésre, az a kis részletesség, amivel fel lett adva a kérés, itt a description-je jelenik meg az issue-nak, egy-két extra információ, valamint, hogyha úgy gondolja, hogy nem ő ebben illetékes, továbbadhatja és delegálhatja ezt a jóváhagyást. Nagyjából ilyen egyszerű az architektúra. Megérkezik a válasz Flow-ból, visszakerül a SharePoint-ba, az agent pedig beszinkronizálja az ehhez tartozó issue-t. Miért is lesz ez nekünk jó? Hát az előbb az élő demo során láthattuk a 2 perces e-mail delay-t, amivel viszonylag nehéz volt élő demót végrehajtani. Nos, az értesítés az azonnal megérkezik. Mihelyest a SharePoint listába beérkezik a jóváhagyás kérés, abban a pillanatban megérkezik a Flow-s mobil alkalmazásba is. JQL-lel tudjuk állítani, hogy milyen kérésekről kérjünk be jóváhagyást. Beállíthatjuk azt, hogy csak a legmagasabb prioritású kérésekről menjen ki mobilos jóváhagyás bekérés, minden egyéb esetben pedig a hagyományos megoldások, ami eddig is létezik. Nem kell azokat kidobni, eddig működtek, ugyanúgy működhetnek tovább is. Valamint, mivel nyilván tudjuk tartani, hogy a menedzsereink milyen munkaidőbeosztás szerint dolgoznak, mindig az éppen munkaidőben levő menedzsernek tudjuk kiküldeni a jóváhagyásokat. Valamint egy opt-in, opt-out rendszerrel a menedzser saját maga tudja állítani, hogy ő szeretne ebben a programban részt venni. Tehát ha nem szeretné, akkor egyszerűen csak beállít egy user property-t a saját profiljában, és onnantól kezdve ő nem fog kapni mobil alkalmazásos értesítéseket. És mivel egy agent server architektúrát használunk erre az egészre, az agentünk biztonságosan a tűzfalmagot csücsölhet, nem kell a teljes Microsoft portfóliót, Office 365-öt beengedni a tűzfalon, ahhoz, hogy tudjon kommunikálni a Jira rendszerünkkel, ezért viszonylag biztonságos maga a megoldás. És ezzel szerintem eljuthatunk a jóváhagyási nirvanába, a jóváhagyási mennyországba, ahol a menedzser maratonfutás közben az okos órájáról hagyja jóvá a kéréseiket. És köszönöm szépen a figyelmet!